Egy átlagos hétköznap délutánon telt ház van a Mórahalmi gyógyfürdőben, ahol a vendégek csak nem fele Vajdaságból érkezik. Elsősorban azért, mert elégedettek a kínálattal, és mert, mint mindannyian hangsúlyozzák, hasonló fürdőt szerte Vajdaságban nem találni. Egy órája érkeztünk Szabadkáról, itt szeretnénk tölteni a délutánt. Szabadkáról jöttünk, rendszeresen ide járunk, élvezzük az itt töltött időt, sok a medence, és jól érezzük magunkat. Temerinből jöttünk, és elég gyakran látogatunk el ide. Én talán már 10-12 alkalommal is voltam itt. A Mórahalmi gyógyfürdőt az 1960-as években alapították, akkor még csak 3 medencével. Mára a fürdő 21 medencével, szaunákkal, gyógyászati szolgáltatásokkal rendelkezik. Egyre komolyabb a fedett kapacitásunk is, tehát most már több mint 5000 négyzetméter fedett létesítménye állunk a vendégek rendelkezésére. A jövőben a szolgáltatás minőségi javítását tervezzük, illetve a külön csendes szauna rész, külön pihenő részek kialakítását. Vajdaságból azonban egyre többen érkeznek Mórahalomra azért, hogy egy egész hétvégét eltöltsenek a településen. Helyben és a környéken pedig van mit látni és tapasztalni is, hangsúlyozza Stampf Marian, a Móra Turist Nonprofit Kft. Ügyvezetője. Ez a városnéző busz hétvégeken, szombaton és vasárnap amúgy is városnézés körjáratokat tesz, megáll a Rétesháznál, megáll a Minihangeri Parknál, elmegy a Bivaj rezervátumhoz, és onnan jön vissza, és a vendégek, akik ezen utaznak, megtehetik azt is, hogy leszállnak, megnézik az adott látványosságot, és a következő buszra szállnak föl, ezért nem kell pluszban fizetniük. A mórahalmiak szervezetten összefogva fejlesztik az idegenforgalmi kínálatot a településen. Így aki inkább az őszi időszakban szeretne időt eltölteni a gyógyfürdőben, amennyiben megszáll valamelyik magánszálláson, kedvezményes jeggyel mindössze 700 forintért bemehet a gyógyfürdőbe.